neked mi az első dolog, ami eszedbe jut Texasról? A halálbüntetés. Lehet tankkal járni. De egy jó szaftos, ilyen jó nagy oldalas. Nem muszáj autóval az autópályán, a stráda meg ilyenek. Életem szerelme. Mármint Texas? Mi azért tele van jó kis proteinnel, azért arra nagyon lennék, Aha. de így őszintén itthon még nem ettem egy jót. Tényleg? Hát akkor amiért ilyen jó választottál nekem, és megálltál nekem válaszolni, ezért most meghívlak a Ripsterbe egy pontosan ilyen húsra, mit szólsz? Igen? Jó, legyen. Gyere! Na, meg is jött a Texas Ribsed, és ajánlok hozzá egy díjat. Hogyha ez lesz életed legjobb oldalasa, akkor itt és most beköveted a Ripster steaket, ha pedig nem, akkor kireptetünk Texasba, és akkor kereshetsz ott magadnak egy jobbat. Mit szólsz? Jó, legyen. Oké, na nézzük. Nos? Fú, én esküszöm, hazudnék nektek, de ez olyan jó, hogy nem tudom, tényleg én bekövetlek titeket, bármit, csak hagyjátok, hogy ezt megegyem, mert ez rettentő. Oké, akkor jó étvágyat hozzá, és jössz nekünk egy követéssel. Srácok, hallottátok? Ez itt a Ripster, kövessetek be, és hogyha a legjobb amcsi kajákat szeretnétek, akkor gyertek el hozzánk.